A mai ablakunkban ezt a gyönyörű szép angyalkát fogjuk elkészíteni. Hogyha úgy gondolod, hogy tetszik, és szeretnéd velünk együtt megcsinálni, akkor gyere és tarts velem! Kezdjünk is hozzá. Amire szükségünk lesz, én most megint egy horgoló cérnát vettem elő, és ehhez én egy 1,25 mm-es horgolótűt hoztam, és ezzel fogjuk elkészíteni ezt a gyönyörű szép angyalt. Kezdésnek 5 darab láncszemet fogunk készíteni, kicsit közelebb jövök, hogy jól látszódjon. A láncszem készítés ugye nagyon egyszerű, teszek egy hurkot a tűre, és ebből készítek 5 darabot. 1, 2, 3, 4, 5. Majd az elejét és a hátulját egy kúszószemmel fogom összekötni. A kúszószemnek a lényege, hogy belehurkolok az első lukba, és majd újabb hurkolás nélkül egyszerűen tovább kúszok vele. Így összekötöm az elejét a hátuljával. Ezután a körbe egyrehajtásos pálcákat fogok készíteni, de mindegyik között lesz egy luk. Mindjárt megmutatom, ez mit jelent. Kicsit még közelebb jövök, szóval 4 darab rövid pálcával vagy láncszámmal kezdünk. 1, 2, 3, 4. Ez a negyedik, ez az egyrehajtásos pálca fölötti emelés. És ezután ebbe az icipici kis lukba elkezdek egyrehajtásos pálcát készíteni. Egyrehajtásos azt jelenti, egyszer ráhajtom a tűre, és azután pedig megcsinálom az áthúzásokat. Az első kettőn, majd a második kettőn. És ez az egy luk, ez azt jelenti, hogy 1 darab láncszemet fogok emelni. Ezt az 1 darab láncszemet, ezt szokták hívni légszemnek is. Megint visszamegyek a lukba, és úgy szintén készítek 1 darab egyrehajtásos pálcát, majd emelek felfelé egy láncszemet. Megint ráhajtok a tűre, visszamegyek a lukba, és készítek 1 darab egyrehajtásos pálcát. Olyan pici, alig bírom megfogni. És így haladok tovább, összesen 12 darabnak kell lenni ezekből az egyrehajtásos pálcákból. Ezt elkészítem, és jövök vissza. Végére értem a sornak, jelenleg így nézünk ki, és most összekapcsolom az elejét a hátuljával az 1-2 harmadik láncszembe. Fontos, hogy a harmadik láncszembe hurkoljatok, mert ugye itt volt 1 darab láncszem pluszunk, és ez annál is meg kell, hogy tartva legyen. És így ezzel elkészült, úgymond a fejnek a kerülete. Most pedig azt fogjuk csinálni, hogy most nem vagyunk bent a luk közepén, ezért én ide bekúszom, egy ilyen sima kúszószemmel ide bejövök a középrészbe. Így. Most emelek felfelé 3 darab láncszemet. 1, 2, 3, és ugyanebbe a lukba készíteni fogok 1 darab egyrehajtásos pálcát. 1, 2, majd jön felfelé 3 darab láncszem. 1, 2, 3. Ezután megint jön ugyanide 1 darab egyrehajtásos, és még egy egyrehajtásos ugyanide. Jaj. Ezeket az úgymond motivumokat, vagy nem is tudom minek nevezzem, mintát, úgy néz ki, mint egy kagyló, vagy nem kagyló igazából, nem tudom. Szóval ezeket én motivumnak hívtam, ezeket a mintákat fogjuk elkészíteni. A következőnél ezt a lukat kihagyom, és a mellette lévőbe fogom csinálni 1 darab egyrehajtásos, ide bejövök, 1, 2, még egy egyrehajtásos, 1, 2, jön 3 láncszem felfelé, 1, 2, 3, és megint jön 2 darab egyrehajtásos. 1, és 2. A következő résznél viszont jön egy érdekesség, most így nézünk ki.
El fogjuk készíteni egyúttal az akasztó részét is. Most megint egy lukat kihagyok, és a mellette lévőbe készítek egy darab egyrehajtásost. Szóval ide. Még egy egyrehajtásost. És most emelni fogok felfelé itt 35 darab láncszemet. 1, 'Miután ezzel meg vagyok, megkeresem ezen a soron a második láncszememet, és azért a másodikat, mert ugye 3 darab láncszemet emelünk mindig a 2 közé, ezért most itt megkeresem a másodikat, 1, 2, ide kúszószemmel beakasztom ezt az akasztó részt, és utána emelek még egy darab láncszemet. Így elosztottam mindkét oldalt, van egy láncszemem, egy beakasztott, és van egy láncszemem. És majd folytatom az egyrehajtásos pálcát ugyanebbe a lukba. 1, 2, még egyet, 1, 2. Megint kihagyok egyet itt lent, a mellette lévőbe úgy szintén jönnek az egyrehajtásosok. 1, 2, 1, 2. Jön 3 darab láncszem, 1, 2, 3, és jön az egyrehajtásos megint. 1, 2, 1, 2. És így megyünk sorba, még 2 darabot fogunk ebből készíteni, és utána jön a többi rész. Megint ide jövünk, 1, 2, 1, 2, 3 láncszem, 1, 2, 1, 2, jön az utolsó rész, és ebbe a középrészbe fogjuk megcsinálni. 1, 2, 3 láncszem, és megint 2 darab egyrehajtásos pálca. Összekapcsolom, ja, most jelenleg így nézünk ki. Végére értem a sornak, ugye? És összekötöm az elejét a hátuljával. Ezután el fogok kezdeni erre elindulni. Meg kell fordítanom a munkadarabot. Ugye most így fejeztük be, itt zártuk le, de ezt én most így megfordítom. A lényeg az, hogy ezen a jobb kezem felé kell lennie a végpontnak. És most először ide bejövök ebbe a részbe, és készítek egy rövid pálcát. Egyet, aztán a következő egyrehajtásos pálca tetejébe jön a következő, 2, ide bele a lukba megint jön 2 darab rövid pálca, 3, megint jön egy rövid pálca, 4, és az utána lévő 2 darab rövid pálca tetejébe jön az 5, és jön a 6. Ez lesz itt, ez a rész lesz úgymond ennek az angyalnak a nyaka, 6 darab rövid pálca. Ezután emelni fogok felfelé 5 darab láncszemet, 1, 2, 3, 4, 5, megfordulok, és ugyanebben a láncszembe készítek egy darab egyrehajtásos pálcát, így, jön 2 darab láncszem, és a következő szemben megint egy darab egyrehajtásos pálca. Sima egyrehajtásos pálca a következőbe, megint sima egyrehajtásos pálca a következőbe, ez eddig 3, még egy sima egyrehajtásos pálca a következőbe, ide jön, bocsánat, 2 darab láncszem, és az utolsó láncszembe egy darab egyrehajtásos pálca, 2 darab láncszem,
és megint egy darab egyráhajtásos pálca, ugyanebben a lukba. Így nézünk ki. Itt is egy kis ilyen szoknyaszerűség, itt is, és középen pedig a nyakrész. Ezután megyünk felfelé megint, hanem megfordulok, és megint ide fogok belekúszni ebbe a középrészbe, így, és ezután emelek felfelé 1, 2, 3 darab láncszemet, majd ide ebbe a lukba készítek megint egy ilyen motívumot, egy darab egyráhajtásos pálca, 3 darab láncszem, megint ugyanide egy darab egyráhajtásos, megint egy ráhajtásos, ugyanebben a lukba, és ugyanezt a mintát meg fogom csinálni a mellette lévőbe is. Egy darab egyráhajtásos, még egy egyráhajtásos, 3 darab láncszem, megint egy darab egyráhajtásos, és még egy darab egyráhajtásos. Szóval ezen a részen, ahol majd a szárny fog jönni, ezen így kell, hogy kinézzünk, és utána emelek egy darab láncszemet, és elkezdem kialakítani ezt a 4 darab egyráhajtásost, ami ugye a nyaka része. De úgy, hogy az elsőbe duplát teszek, dupla egyráhajtásos jön az első lukba, így, jön 2 szimpla, 1, 2, megint jön egy dupla, emelek felfelé egy láncszemet, és megint jönnek a motívumok. Az első lukba egy darab egyráhajtásos, még egy egyráhajtásos, 3 darab láncszem, 1, 2, 3, egy darab egyráhajtásos, és még egy egyráhajtásos. Mellette lévőbe ugyanezt megismétlem, egy darab egyráhajtásos, még egy egyráhajtásos, 3 darab láncszem, és 2 darab egyráhajtásos a végén. 1 és 2. Mutatom, hogy nézünk ki. Jelenleg így kell, hogy kinézzen. A szoknya rész, vagyis hát amiben ugye majd a szárny lesz, az itt van 2 oldalt, és középen pedig a nyakától elindulva a test része. Ezután 5 darab láncszemet fogok felfelé készíteni. 1, 2, 4, 5, és megfordulok megint. És most ebbe a lukba jön megint a motívum. Egy egyrehajtásos, még egy, 3 darab láncszem, 1, 2, 3, egy egyrehajtásos, és még egy darab láncszem, majd átjövök ide. Egy egyrehajtásos, és még egy, 3 darab láncszem, és ugyanide megint egy egyráhajtásos, és még egy. És az előző résznél, ugye itt elkezdtük a testét szaporítani, most ugyanúgy fogjuk csinálni, kihagyjuk a 2 láncszemet, mert ugye ez még a motívumhoz tartozik, és ide rögtön az első egyráhajtásosban, aminél kezdődött a teste, tesszünk ugyanabba a láncszembe, szóval még egyszer a harmadik egyráhajtásos tetejébe tenni fogok egy dupla egyráhajtásos pálcát. Majd itt középen jönni fog 4 darab egyráhajtásos, 1, 2, 3, 4, és az utolsó, ebbe az utolsó láncszembe
jön megint egy dupla. 1 és 2. Egy darab láncszemet emelek, és jön a motívum ide. 1, 2, 3 darab láncszem, 1, 2, 3, megint egy két ráhajtásos, vagy egy ráhajtásos, 2 darab egy ráhajtásos. Így, egy darab láncszemet emelek, és jövök a szélébe. 1, 2 darab egy ráhajtásos, 3 darab láncszem, 1, 2, 3, és megint 2 darab egy ráhajtásos. Ugyan ebbe a lukba. 2, és hogy a széle, a két széle egyforma legyen, emelek felfelé 2 darab láncszemet, és egy darab egy ráhajtásost készíteni fogok ide, a harmadik láncszemnek a tetejébe. Így. Ezzel elkészült ez a sorunk is, és a szárny, mint láthatjátok, egyre jobban szélesedik, a teste pedig egyre szebben kisimul. Megyünk tovább a következő sorral. Emelek felfelé 3 darab láncszemet megint, hogy meg tudjak fordulni. Így. És ugyanebben a láncszemben készíteni fogok egy darab egy ráhajtásos pálcát, és 3 darab láncszemet felfelé. És megint ugyanebben a lukba még 2 darab egy ráhajtásos pálca. 1 és 2. Szóval a kezdeti pontomra rögtön jönni fog egy motívum. Emelek felfelé egy láncszemet, és utána megyek tovább, ebbe is készítek egy motívumot, 2 darab láncszem, vagy egy ráhajtásos, mindig összekeverem, 3 láncszem, és 2 darab egy ráhajtásos megint. 1, 2. Megint emelek egy láncszemet, a köztes részbe ide megint készítek egy motívumot, 2, 3 láncszem, és megint 1, és 2. Emelek egy láncszemet, jön ez a rész, ide is készítek egyet, 1, 2, 3 láncszem, és megint jön 1, és 2. Így, és megint megyünk tovább, és ebbe a test melletti közvetlen lukba is készíteni fogunk egy darab motívumot, 1, 2, és 3 darab láncszemet, 1, 2, 3. Megint jön 2 darab egyráhajtásos, mert így lesz teljes a motívum. És utána emelek egy láncszemet, és elkezdem ezeket a részeket sima egyráhajtásos pálcákkal feltölteni. Mindegyikbe teszek 1, 2, megyek végig az összesen. 4, 5, 6, 7, 8, 9, ja, nem, várjunk, bocsánat, 8. Mert ugye itt is van nekem egy luk, mint a másik oldalon, úgyhogy ide teszek egy láncszemet, és itt elkezdem úgy szintén ezt a motívumot kialakítani, mint a túloldalon. Ugyanott. Egy egyráhajtásos, még egy egyráhajtásos, 3 darab láncszem, egy egyráhajtásos, még egy egyráhajtásos, egy darab láncszemet emelek felfelé, majd jön megint a motívum a következő lukba. 1, 2, 3 láncszem, és megint 1,
és 2. Emelek egy láncszemet, és jön ez a rész. Úgy szintén egy ráhajtásos, még egy, 3 láncszem, és megint egy ráhajtásos, és még egy. Emelek egy láncszemet felfelé, és jön a következő. Ide. Egy ráhajtásos, még egy, 3 láncszem felfelé, és még 2 darab ráhajtásos. Emelek egy láncszemet, és az utolsót ide fogom beletenni. Egy ráhajtásos, még egy, 3 láncszem felfelé, és még 2 darab ráhajtásos. 1 és 2. Ezzel végéhez értünk a sornak. Most jelenleg így nézünk ki. Bocsánat, most már picit hátrább viszem, mert túl közel vagyunk. Szóval jelenleg így nézünk ki, egész jól felemelkedett a szárny a fejéhez. Mindkét oldalon egyforma motívumnak kell lenni, és középen pedig gyönyörűen a nyakától kezdve ki fogjuk alakítani a szoknya részét. Jöjjön a következő sor. Most pedig ki fogjuk alakítani azokat a részeket, hogy ide, erre a szárnyra egy ilyen, úgymond ilyen csúcsos részek lesznek, ilyen díszítésszerű, mint hogy a tollai lennének. 3 darab láncszemet emelek fölfelé, és megfordulok. Ezután egyesével ide ezekbe a motívumokba készítek egy motívumot, de ezt most úgy fogom elkészíteni, hogy 2 darab ráhajtásos pálca, 5 láncszem, 1, 2, 4, 5. Ez azért kell, hogy egész szép csúcsos legyen, egész hosszan ki tudjuk majd a keményítésnél alakítani, és megint 2 darab ráhajtásos pálca. Így, és amikor majd keményítünk, akkor ezt a részt, ezt így egészen ki kell majd húzni, hogy ilyen szép hegyes legyen. Készítek 3 darab láncszemet, 1, 2, 3, és lehurkolom ide a 2 közé. Akár egy kúszószemmel is le lehet. Majd megint jön 3 darab láncszem, 1, 2, 3, és jön a következő motívum. Egy ráhajtásos, még egy ráhajtásos, 5 darab láncszem, 1, 2, 4, 5, és megint jön 2 darab ráhajtásos. 1, 2, 3 darab láncszemmel lehurkolom ide a 2 közti részbe. Kúszószemmel megint 3 darab láncszem, és ez így fog nekünk majd szépen egymás mellé kialakulni. Jön a következő motívum középső része, egy ráhajtásos, még egy, 5 láncszem, és megint 2 darab ráhajtásos. 1 és 2. 3 darab láncszem, és lehurkolom középre. 3 láncszem megint, és jön a következő ugyanide. 1, 2 darab ráhajtásos, 5 láncszem, és megint 2 darab ráhajtásos. 3 darab láncszem, lehurkolom ide a 2 közé, és megint 3. Jön az utolsó motívum, 2 darab ráhajtásos, 5 láncszem, és megint 2 darab ráhajtásos. 1,
2, 3 láncszem, és lehurkolom ide, ebbe a részbe. És innentől kezdve rövid pálcákat fogok készíteni a túloldalig, átmegyek vele teljesen a túloldalra. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, és 8. Bejövök ide középre egy kúszószemmel, és emelek felfelé 3 darab láncszemet. És innentől kezdve megismétlem teljesen ugyanazt, amit erre az oldalra csináltam. Motívum közte 5 darab láncszem, itt pedig 3 darab láncszemek. Most elkészítem a túloldalra, és jövök vissza. Miután a végéhez értünk a sornak, ugye itt még nincs befejezve, mert itt ezt a részt nekünk még le kell hurkolni, hogy a szélénél ugyanolyan legyen, mint a másik oldalon. Ezért ide én készítek egy darab egyráhajtásos pálcát, ugyanúgy a harmadik láncszembe hurkolva. És ezzel lényegében elkészült a felső része ennek a kis angyalkának, készen vannak a szárnyak, és a testnek a felső része, és innentől kezdve elkezdjük a szoknyát kialakítani így lefelé. Most pedig elvágom a zsinort, mert itt ezzel ugye befejeztük, ezért teszek ide egy hurkot, így, amit feljebb húzok egy picit, majd fogok egy ollót és elvágom. Ennyi. Szóval itt elkészült a felső rész. Aki igazából csak ennyit szeretne horgolni, ez is tökéletes karácsonyfa dísznek, de úgy gondolom, hogyha elkészül a szoknyája, azzal együtt lesz igazán gyönyörű. A következő sornál visszahurkolok a munkadarabra. Először is készítek egy hurkot a tűre, majd megkeresem azt a részt, amelyik tetszik, szimpatikus, lehet ezen az oldalon is, lehet ezen az oldalon is. Én itt fogom elkezdeni, és belehurkolok ide, megnézem, hogy hol is volt az utolsó láncszem, itt. Ebbe az utolsó láncszembe fogok belehurkolni, és készítek felfelé 3 darab láncszemet. 1, 2, 3. Ez lesz az első egyráhajtásos pálcánk. És most végig fogok menni itt az összes, előtte ugye itt a rövid pálcát készítettünk, az összes rövid pálcáknak a tetejébe, és mindegyikbe készíteni fogok egy darab egyráhajtásos pálcát. Ezzel indítom el a szoknyának az alsó részét. Mindjárt a végéhez érek, és mutatom is, hogy állunk. Szóval így néz ki jelenleg. Készítettem egy sor egyráhajtásos pálcát. Ezután megyünk tovább. 4 darab láncszemet fogunk felfelé emelni. 1, 2, 3 és 4, megfordulunk. És elkezdünk egyráhajtásos pálcát plusz 1 darab láncszemet készíteni. Szóval jön 1 darab egyráhajtásos pálca, megyek a lukba, és emelek egyet. Jön a következő, egyráhajtásos pálca, és emelek egy láncszemet. Megint jön egy, és emelek egy láncszemet. Megint, és emelek egy láncszemet. A legvégén mindig emelek 1 darab láncszemet, ezt ne felejtsük el. És a legvégéhez érve jön az utolsó 2, és jön az utolsó egyráhajtásos pálca. Így nézünk ki jelenleg. Készítettünk egy úgymond szoknya kezdetet, ahol elkezdjük elindítani a szoknyának azt a részét, amivel ugye így teljesen majd szét fogunk menni.
Jó, megint emelünk felfelé 3 darab láncszemet. 1, 2, 3, és megfordulunk. A mostani folyamatban a köztes részekbe, mindegyikbe 2 darab egyrehajtásos pálcát fogunk készíteni. Az elsőt elkészítem ide, mert ugye nekünk az emelés miatt az sajnos nem középre esett, de mindegy, mert itt van szél, és készítek 1 darab láncszemet. Majd megint jön 2 darab egyrehajtásos, 1, 2, egy lukon belül, és jön 1 darab láncszem emelés. 2 darab egyrehajtásos, és egy emelés. És egy emelés. És így megyünk sorba végig. 1, 2 egyrehajtásos, egy emelés. 1, 2, és egy emelés. És jön az utolsó, de a külső részbe. 1, és ezt próbáljuk meg az utolsó láncszem harmadik szemébe tenni. 2. Így. Ezzel elkészült a következő sorunk, most jelenleg így kell, hogy kinézzünk. Most következzen a szoknyának az a része, ami lényegében ugyanúgy fog kinézni, mint a szárnya. Emelünk felfelé 3 darab láncszemet. 3, megfordulok, és utána ezekben a dupla pálcákban kialakított 1 darab láncszem közé fogunk motívumot horgolni. Szóval jön 1 darab egyrehajtásos, közte 3 darab láncszem, és megint 2 darab egyrehajtásos. Nem emelek, csak átmegyek a következő köztes részbe, ide. Megint jön dupla egyrehajtásos, 3 láncszem, és dupla egyrehajtásos megint. Jön a következő luk. Három, és dupla egyrehajtásos. Jön a következő luk. Három láncszem, és megint dupla egyrehajtásos. Következő luk. Három láncszem, és dupla egyrehajtásos. És jön az utolsó lukba is egy utolsó egyrehajtásos pár. 3 láncszem, és megint egy egyrehajtásos pár. És a végén pedig 1 darab egyrehajtásost fogunk készíteni ennek az egy láncszemnek a szélébe. Ugyanezt a sort fogjuk még egyszer megismételni. 3 darab láncszem, megfordulok, és jön a motívum rész, 2 darab egyrehajtásos, 3 láncszem, és 2 egyrehajtásos. Jövök a következőbe, 2 egyrehajtásos, 3 láncszem,
és ismét 2 ráhajtásos. 2 egy ráhajtásos. Így. Így megyek körbe, és utána jövök vissza. Végére értem a mintákkal, és hogy a lezárást együtt csináljuk, az utolsónál egy darab egy ráhajtásost készítek a szélső hurokba, vagy a szélső harmadik láncszem tetejébe, ide ki oldalra. Most pedig a következő sornál annyi fog változni, hogy ezek közé a motivumok közé tenni fogunk egy darab láncszemet. Készítek felfelé 3 darab láncszemet, megfordulok, és ezekbe a motivumokba készítem a motivumot. Egy egyráhajtásos, még egy egyráhajtásos, 3 láncszem, és megint jön 2 egyráhajtásos, 1, 2, és ide most közé beteszek egy darab emelést, és átmegyek a következőhöz. Egy egyráhajtásos, még egy egyráhajtásos, 3 láncszem, és megint 2 darab egyráhajtásos, 1 és 2, és jön egy láncszem. És így haladok végig a sor végéig, ahol megint egy egyráhajtásossal fogom lezárni a sort. Végeztem, és jövök vissza. Jó, végére értem a sornak, jelenleg így nézünk ki. A következő sorban ugyanezt fogom megismételni. Annyi, hogy azt ne felejtsük el, hogy itt a sor végén úgy szintén kell csinálnunk egy darab láncszemet, hogy ugye a magasítás ugyanakkora legyen. Szóval itt 4 darab láncszemmel fogok indítani. 4, mert hogy ugye most 3 és 1 a plusz. És utána megint jön teljesen ugyanez a sor. 2 darab egy ráhajtásos, 3 láncszem, jaj. 2, 3, és megint 2 darab egy ráhajtásos. Közte egy láncszem, és megyek át a következőbe. Úgy szintén 2 darab egy ráhajtásos, 3 láncszem, és megint 2 darab egy ráhajtásos. Jó, jelenleg így néz ki. Picit hátrább megyek. Ez az. Szóval jelenleg így néz ki a szoknyánk, és szépen haladunk lefelé. Ugyanezt a sort fogjuk most megismételni, és utána annyit fog változni a dolog, hogy a következőnél már 2 darab szem lesz a köztes részben, majd megint ugyanezzel a mintával megyünk lefelé, és így emelkedik lefelé a szoknyánk. Jó, befejeztem a sort, most jelenleg így nézünk ki, a következőnél pedig már, ugye, mint mondtam, 2 darab láncszemet fogunk köztemelni, szóval 5 darab láncszemmel kezdünk, és ezután jönnek megint a motívumok, és a köztes részben pedig 2 darab láncszemet fogunk emelni. Ebből a sorból 3 sort fogunk készíteni, és utána pedig jönni fog a befejező rész, ami ugyanígy fog kialakulni, ahogy a szárnynál volt. Szóval most ebből a 2 láncszemes tágított motivumos részből készítek lefelé 3 darab sort, ez körülbelül itt fog befejeződni, és utána pedig jön a befejező rész. Itt ennél a résznél, amikor a sor végére értek, 2 darab magasítást kell csinálni, és utána jön az egyráhajtásos pálca, amivel lehurkoljuk ugye a szoknyát. Ez nagyon fontos, hogy meglegyen itt is ugyanaz a magas rész, mert különben a szoknyánk így elkezd fölfelé kunkorodni. És ezzel tudunk arra rásegíteni, hogy ez a szoknya teljesen egyenesen menjen lefelé. Hogy azokat a részeket is pontosan ugyanolyan magasra készítjük, mint a többit. És ezután itt a szélnél a magasításban megint 5 darab láncszemet emelek felfelé. 3, 4, 5. Így lesz meg ugyanaz a magasság, mint ahogy a többinél. Most megyek tovább még 2 soron keresztül, és utána jövök a befejező résszel. Jó, jöhet az utolsó egyben a befejező sor, jelenleg így néz ki ez a kis gyönyörűség. És most pedig készítünk felfelé megint 5 darab láncszemet. 1,
2, 3, 4, 5, és ahogy a szárnynál is készítettük, ugyanúgy fogunk haladni a szoknyánál, szóval jön ide egy motívum, ami 2 darab egyrájtásos pálcából áll, viszont ide készíteni fogok 5 darab láncszemet. 1, 2, 3, 4, 5. Majd megint jön 2 darab egyrájtásos. 1, 2, és itt 3 darab láncszem fog jönni, 1, 2, 3, és ezt ide lehurkolom középre. Úgy ugyanolyan legyen a kinézete, mint a szoknyánál, vagy a szárny részénél. Jön megint 3 darab láncszem, és megint jön ugyanez a minta. 1, 2, 5 láncszem, 1, 2, 3, 4, 5, és jön megint 2 darab egyráhajtásos 3 láncszem, amelyet lehurkolok ide középre. Ami így fog nekünk kinézni. Marad a szélén ugye ez a szoknyarész, és ezek pedig ilyen gyönyörű szépen majd csúcsosan keményítésnél meg fognak állni. Jó, mehetünk tovább, megint 3 darab láncszem jön, és így fogok horgolni egészen az utolsó szemig. Az utolsó résznél pedig jön ugye megint 2 darab láncszem, és 1 darab egyráhajtásossal le fogjuk horgolni ide az utolsó darab egyráhajtásosunkat. Utána elvágjuk a zsinort, és jöhet a keményítés. Most a keményítésről is hozok nektek videót. Miután elkészültem a teljes angyallal, jelenleg így néz ki, én azt most bele fogom tenni egy pohár, egy kicsike pohár ragasztós vízbe. Ez egy sima iskolai ragasztó, tudjátok, az a fehér papírragasztó, abból tettem bele körülbelül egy ilyen körömnyi nagyságút, és azt higítottam fel, mint látható, iszonyat minimális vízmennyiséggel. Ezt én most jól belenyomkodom, és ezt én még több anyaghoz is, szóval, hogyha ebből csináltok akár egy 10-20 darabot, azt nem mondom, hogy annyihoz fel lehet használni, de mindjárt megnézzük. Mindkét oldalon átnyomkodom, a lényeg, hogy szinte majdnem, hogy felszívja a teljes vízfolyadékot, és ezután pedig ki fogom nyomni belőle a felesleges ragasztót. Így. Oké. És ezután előveszem a szivacsomat. Bocsánat, hogyha ez egy kicsit nektek most így gusztustalanul néz ki. Most jelenleg nem fogok rátenni alufóliát. Próbáltam alufóliás módszerrel, csak nálam az valahogy nem volt tőle olyan szép, mint amikor így csináltam meg ilyen sima módszerrel. Úgyhogy én most szépen fogom erre a szivacsra. Ezt már nagyon-nagyon régóta használom, azért is néz ki így. És úgy nagyjából szétfeszégetem. De tényleg csak nagyjából, amennyit enged maga az anyag. És utána pedig neki feszülök, nem tudom szebben mondani, és teljesen formára próbálom igazítani. És most kezdem úgy, hogy megnézem, hogy a szoknyának hány része van. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Jó, akkor a szoknyának az alsó 2 részét lefogom itt középen, és ezt az alsó részt ezt kifeszítem ide lentre. Majd lefogom még mindig, és ezt is kifeszítem ide mellé. Jön a következő rész a szoknyánál, még mindig kifeszítem ide. Jön a következő szoknyarész, kifeszítem ide. És végül jön a másik oldal is. Próbálok nagyjából ugyanolyan szélességet feszíteni. Jó, és kifeszítem ide. Ezután fölmegyek a tetejéhez, és a tetejét meghúzom egy picit, a szoknya részeket itt, szeretném ezeket is itt letűzögetni. Csak az két oldala rész kellene nekem, és már is beállt a szoknyám erre a gyönyörű formára, hogy ilyen szép állása legyen. Ezután jövök följebb megint, a testét egy picit megfeszítem, de nem túlzottan. Ide teszek egyet, és ide teszek egyet. Így. És ezután megyek a fejhez. A fejet is szépen kifeszítem, a lógóját azt teljesen hátrahúzom, szétnyitva, és ezt pedig ide
egyesével a fejnek a csúcsait ki fogom húzogatni. De arra nagyon figyeljünk, hogy ez a középpontom, maradjunk meg a középpontba. Kihúzom. Ezt egyesével érdemes mindet kihúzni, mert úgy lesz igazán szép hatszögű a fej. Ezt is ide kihúzom, nagyjából ugyanoda. A másik, és végül ezt. És akkor ez egy picit túl erős lett. Lehet rajta nyugodtan bármikor igazítgatni. És most ezután elkezdem a szárnyat is kifeszegetni. Kezdem itt legalul, és egyesével megyek a szárnynak a csúcsainál. Próbálom elosztani, úgyhogy a harmadik rész az teljesen a test közepéhez menjen, és az utolsó rész az meg egészen fel a fejhez. Így, egészen magasan fel a fejhez. Majd megpróbálom ugyanezt teljesen párhuzamosan a másikkal egységesen csinálni, mintha össze lenne hajtva a két fele. Jó. És jöhet a középrész megint. Így. Jöhet a negyedik rész. És végül az utolsó darabot. Az utolsó darabot pedig megint hegyesen fölfelé, de nem hozzáérintve a fejéhez. Így. És ezzel elkészült a tűzésünk, jelenleg így néz ki. Most mehet a radiátor közelébe, megszárad, és miután megszáradt, utána visszajövök, és megmutatom, milyen lett a végeredmény. Elkészült a keményítés, jelenleg így nézünk ki, és a hátulja is ilyen. Igazából szerintem nagyon jól felvette a formáját, a keményítés után pedig fantasztikusan néz ki. Remélem, hogy tetszett nektek a videó, ennyi lett volna a mai adventi kalendáriumunk, szerintem nagyon mutatós lesz a karácsonyfán. Én igazából úgy vagyok ezekkel a díszekkel, hogy nem készítek túl sokat belőlük, bőven elég mindegyikből egy, maximum 2, és akkor úgy tényleg változatos, szép a fenyőfa, de ezt ugye mindenki magának kell, hogy eldöntse. A feje is nagyon jól felvette a formát. Köszönöm szépen, hogy itt voltatok velem, hogyha úgy gondolod, hogy tetszett, akkor kérlek nyomj egy lájkot, iratkozz fel a csatornára, ha még nem tetted meg, mert ígérem, nagyon-nagyon sok fantasztikus videót hozok nektek még. Nyomj egy lájkot, egy kedvelés, vagy egy követést, írj egy kommentet, hogyha van kedved, és oszd meg másokkal is, hogy másokhoz is eljusson. Köszönöm szépen még egyszer, hogy itt voltatok, nagyon szép alkotást kívánok nektek, és gyönyörű szép adventi időszakot. Szép napot!